A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo nézőit. Ebben az esztendőben is a Merkur Hotel adott otthont a nagyfehérvári bormustrának az országos találkozón, ez évben 37 borászat képviseltette magát. Idén már 8. alkalommal rendezte meg Fáncsi Viktória és csapata a nagyfehérvári bormustrát. A Merkur Hotelben ebben az esztendőben meghatározó borvidékeink 37 borászata, köztük 11 Fejér megyei mutatta be Nemes Nedűit a székesfehérvári borbarát közönségnek. Az idei év az elég változatosan alakult, mármint nem abból a szempontból, hogy nagyon sok borászat jelentkezett, tehát 37 borászat van jelen, még soha ennyi nem volt egyszerre Fehérváron, úgyhogy erre nagyon büszke vagyok. Ellenben vendég jelentkezések szempontjából egy kicsit hektikus volt, és az elején ilyen azt gondoltam, hogy már nem érdekes senkinek sem a nagyfehérvári bormustra, aztán januárban kiderült, hogy mégis, úgyhogy az idén is teltházzal tudunk üzemelni, és ennek nagyon örülök. Hol tartanak ma a borászatok, hiszen beszéltünk erről már számtalanszor, hogy nemzetközi viszonylathoz kell mérni magunkat. Azt gondolom, hogy évről évre látható a fejlődés, és erre is nagyon jó például ez a rendezvény, hogy akár én is észreveszem azt, hogy azok a borászatok, akik a kezdetektől jönnek és támogatnak ugye a jelenlétükkel engem, ők évről évre fejlődnek, és hihetetlen minőséget tudnak produkálni, és azt gondolom, hogy most már a nemzetközi szinten is most már jegyezni kell majd a magyar borászatot. Igen, ez fontos kérdés annak tükrében, hogy azért volt gazdasági válság, recesszió, volt időjárás, és ugye azt tudjuk, hogy időjárás függő is a szőlő. Ennek tükrében a tavalyi év milyen volt, mit mondanak a borászok? Hát a tavalyi év, hogyha ezzel most a 23-asra gondolsz, ugye volt azért előtte néhány év szárasság. És azt mondjuk, hogy ez az év jobb volt, de azért azt a pár évet, amikor a növény kevesebb vizet kapott, azt azért nagyon nehezen heveri ki. Úgyhogy azt gondolom, hogy jobb volt, kezd visszatérni a jó minőség, viszont kevesebb szőlőtermet, ezt szinte egyöntetően mondják, hogy kevesebb lett az idén a mennyiség, de az a mennyiség, ami lett, az jó minőségben kerül a palackokba. Megerősítés jelent számodra, hogy esztendőről esztendőre itt találkozhatunk Fehérváron, mármint azokkal a borászatokkal, akik a nemzetközi szintet képviselik? Igen, ez egy abszolút egy megerősítés, és nagyon-nagyon jó, hogy évek óta egyre többen jelentkeznek. Sőt, olyan is van, aki régi hirtelen nem gondolok, hogy hát eljönne Fehérvárra, meg hogy egyáltalán szobálne velem, és akkor ők jelentkeznek. Tehát ez egy óriási meglepetés, és nagyon nagy öröm, és nagyon büszke vagyok rá, hogy itt tudnak lenni, és a fehérvári közönségnek be tudnak mutatkozni. Még egy fontos kérdés a szakembernek. Miként vélekedsz arról, hogy egyre több Fejér megyei borász kerül az élvonalba, hiszen a borversenyeken láthatjuk, hogy egyre több elismerést kapnak. Nagyon örülök neki, és hát ezúton is gratulálok, és azt gondolom, hogy megérdemelten kapják ezeket a díjakat, és ahogy körbenéznek itt a vendégek, láthatják, hogy évről évre egyre több Fejér megyei borászat van, és ezek közül is kiemelkedik, én azt gondolom, most már a Velencei tó. Egyre több borászat van, és egyre jobb a minőség a Velencei tó körül, úgyhogy érdemes ott is körbenézni. Az Etyek-Budai borvidék tovább szárnyal, azt miként látod ezt? Azt gondolom, hogy igen. Etyek-Buda eleve egy nagyon jó pozícióban volt, és azt gondolom, hogy a Velencei tavi körzet pedig abszolút hozzátesz ehhez. Az országos találkozónk hazánk legkiválóbb pintészeteinek, borászatainak termékeit kóstolhatták meg a vendégek. A találkozóra a szervezők hagyományőrző szándékkal invitálták meg a mai magyar borokat előtérbe helyező, a hazai borkultúrát ápoló ínyenceket. Tavaly azért nem szárnyaltunk, bor minőségben szárnyaltunk, de mennyiségben sajnos kevésbé. Tehát körülbelül ilyen 40%-kal kevesebb termést hordtunk be Móron, ugye ez a nagyon csapadékos júniusnak volt köszönhető, de minőségben ugyanezt a 40%-ot visszakapjuk. Tehát rendkívül zamatos, jó ivású borok készültek 2023-ban a Móri borvidéken. Azt mondom, hogy egész könnyű évünk volt. Nagyon szép termést és jó minőségű termést tudtunk betakarítani, viszont mennyiségben nagyon alul maradt az elvártnak és az elképzeléseinknek, de az idei évben úgy döntöttünk, hogy ennyiből kell gazdálkodnunk, és ebből szeretnénk a szép borainkat előállítani és bemutatni. Az időjárás az változó volt. Én azt mondom, hogy a merem állítani, hogy nekünk nagyon jó volt az időjárás, tehát mi megvédtük a szőlőt,
A zöld munkáztunk nagyon sokat, tehát ez meglátszódott így a borok állapotára, minőségére. Nálunk ez nem volt probléma. Voltak nehézségek országszerte, ezt most már köztudott, hogy a tavalyi év időjárása nem igazán kedvezett a szőlőtermesztésnek, nagyon sok probléma akadt a bőséges csapadék miatt, ugye a gombabetegségek igen erőteljesen támadták a szőlőtetvényeket. Nekünk azért egy kicsit szerencsénk volt, az ültetvényeink telepítése, illetve a gondos szőlőművelés, illetve a növényvédelem mindenképpen hozzájárult ahhoz, hogy egészséges szőlőt tudtunk születelni, úgyhogy nem küzdöttünk igazából a problémával. A vendégek meg annyi kiváló bort kóstolhattak, amelyek gazdáik szorgalommal, nagy gondossággal és szeretettel készítettek generációk óta a bor szerető embereknek, megyei, országos, nemzetközi sikerekkel. És a gazdák megerősítették Szepsi István, a legendás borász mondását, miszerint legjobb bor nincs, csak legkülönlegesebb, leginkább kézimunkaigényes, maximális szakmaisággal készülő nemes nedű van. És még mindig bor megtartotta idei első találkozóját a Nóéhegyi Szent István Borlovagrend, a Bormustrán döntés született az idei zászlósbor címről is. A Nóéhegyi Szent István Borlovagrend borászai sikeres esztendőt zártak. Az év első eseményén a Köfév Művelődési Házban került sor Vince napi vesszővágásra és a Bormustrára, a borrendi tagok első találkozójára, amelynek keretében egy rangos szakértői grémium a tapasztalatok megvitatása mellett döntött az idei zászlósbor és a kísérőborok megválasztásáról is. A 2024-es zászlósbor választása történik most. Minden pincészetünk igyekezett elindulni a versenyen. Egy-két pincészet olyan szerencsés volt, hogy az elmúlt évben évvégére elfogytak azok a borai, amelyeket indíthatna a versenyen. Nincs még meg a palackozás. Volt egy kis malőr a Nébiknek a bevizsgálásával, emiatt egy-két bort nem tudtak palackozni. Úgyhogy ezt leszámítva szinte minden kisebb termelő, illetve nagy pincészet elindult. A zömében a fehér borokkal versenyeznek, hiszen a zászlósbor az hagyományosan a Nóéhegyi Szent István borrendnél csak fehér bor lehet. A kísérőbor az lehet rozé, vagy vörös, vagy bármilyen. Ezért szép számmal elindult. A fehér borok mellett pár rozébor és néhány nagyon kevés vörös bor. Abba bízom, hogy nagyon szép eredmény születik, már így látjuk, én legalábbis látom az eredményeket. Elég sok aranyérem születik, a elnökségnek el kell dönteni, hogy melyik lesz a zászlósbor ezek közül. Mennyire jelent megerősítést a nagymesternek, hogy az elmúlt esztendőben nagyon-nagyon sok nóéhegyi borász nyert különböző versenyeken, tehát egészen kiváló minőségű borokat sikerült létrehozniuk? Én azt gondolom, hogy ez nem az én érdemem, vagy nem a nagymester érdeme. A borrend az mindenképpen sokat tesz azért, hogy a mi borászainknak a borait azt népszerűsítse, minél több versenyre elvigye. Én magam ugyan közel működök a borversenyek lebonyolításában, úgyhogy ez a része ez örömmel tölt el. Azt gondolom, hogy az az elismertség, amit a mi borászaink megkapnak a borrendtől marketingben, népszerűsítésben, és persze borfogyasztásában, az mindenképpen erősíti őket. És én azt gondolom, hogy most már a környéken a nóéhegyi borrendnek a borászait az elég jól ismerik. Nincs kétségem felőle, hiszen tudjuk, hogy a nóéhegyi borászok jó úton járnak, ugyanakkor az elmúlt esztendő megint nem kímélte meg a szőlőtermelőket sem, a borászokat sem, hiszen elég hektikus év után vagyunk, az időjárás változás is megviselte a szőlészeteket. Ez mennyire vonatkozik a nóéhegyiekre? Szerencsére azok a visszajelzések érkeztek hozzám, hogy az országos átlaghoz képest kevesebb szőlő kár érte a termelőket, tehát a szőlészek itt a Velencei tó környékén egy picit védettebbek voltak, mind az aszállyal, mind a későbbi esővel szemben, illetve a meleg is jobban kiegyensúlyozottabb volt. Ezért, ha valaki jól védekezett, és időben ők, a mi borászaink azért felkészültek erre, akkor kevesebb kár érte őket. Sem jégkár nem volt nagyon jellemző, és a különböző kártevők ellen pedig tudtak védekezni, úgyhogy mennyiségben ugyan kevesebb lett a termés, de ehhez képest, országos átlaghoz képest azt mondhatjuk, hogy elég jól szerepeltek a környéken a borászaink. A mennyiség és a minőség kézen fogva jár, ugyanakkor nagyon-nagyon fontos, hogy az idei év előrejelzései szerint milyen esztendőt várhatunk.
Hát mindenképpen kevesebb bor lesz. Országos szinten is nálunk is egy picivel kevesebb bor lesz. Erre azt mondják, hogy annak ellenére, hogy a borok árai, meg a termelési költségek is emelkednek, a borfogyasztás is egy picit visszaesett, és ez világszerte jellemző, és Magyarországon is érezzük. Ennek ellenére úgy tippeljük, hogy ki fognak örülni a pincék, pont azért, mert a termés mennyisége azért az nem lett olyan sok. A borászoknak azért ezen kívül még lesz nehéz dolguk, hiszen most a klímaváltozáson kívül, meg az egyéb ár problémákon kívül ott van ez a palack címkézés, a visszaváltás, tehát ez a borászatokra komoly terhet fog jelenteni ebbe az évben. Nem tudom, hogy ez adminisztráció szempontból és egyéb szempontból mennyire fogja a borászokat ténylegesen érinteni. Milyen programok várnak a közeljövőben a borászokra még? Hát most lesz a zászlósbor kiválasztása után a borbálunk, a díjátadó borgálánk, ami február 24-én lesz szombaton a Hotel Magyar Királyban. Itt mindenképpen várunk majd vendégeket, az egész városból, sőt, környező borrendekből is. Itt fogjuk átadni a díjat a zászlósborunknak. Aztán meg lesz a Fehérvár megyei borverseny, amire készülünk mindenképpen, ez most már hagyományos lesz. Akkor összevont rendezvényünk lesz augusztus 19-én, most nem tartunk két rendezvényt, hanem az Öreghegyivel összevonjuk az augusztusosat, mert ez mind a társborrendeknek, mind a mi borrendi tagjainknak túl megterhelő volt, hogy két egymás utáni napon egy nagy borrendi rendezvényt rendezzünk. A zászlósbor rangja a borrend megalapítása óta töretlen, hiszen a szakmai csapat döntése nyomán a következő időszakban viselheti Székesfehérvár a királyi város bora címet is, és nem különben fontos a kísérő borok státusza sem. Dínyés Ferenc nagymester és borlovak társai minden esetre mindent megtesznek azért, hogy a nemes nedők méltóképpen képviseljék a királyi várost. A kollégák a 26 bort volt alkalmunk végigkóstolni, ennek a nagy része, közel 90%-a fehér bor volt, és nagyon-nagyon szép borokat kóstolhattunk, főleg a fehér bor szekcióban, hiszen ugye ez volt túlnyomó többségében a gerince a borversenynek. Egészen az illatos fajtáktól, egészen az olasz rizlingen, ezer, jón, zeniten át elég komoly felhozatalt tudtunk kóstolni. Az idei évjárat sem volt egyszerű, és látszik a borrendi borászok munkáján az elhivatottság, a szakmai tudás, az alázat, mert ebben az évjáratban sem volt egyszerű elkészíteni ezeket a tételeket. Ha jól emlékszem, a 26-ból kettő olyan bort találtunk, amely valamilyen hibával rendelkezett, ami vagy erjedési, vagy pedig borkezelési hibaként róható föl, de a többi az mind egészséges szüretből, egészséges erjedésből és hibátlan kezelésből és érlelésből származó borokat tudtunk kóstolni. Annak tükrében, hogy az elmúlt időszakban változtak a borfogyasztási szokások, és nyilván a borfajták is követik ezt, itt most a borrend boraiból mit tapasztaltak ennek? Igazából az a helyzet, hogy a fogyasztói szokások hiába változnak, ha egy területen ott vannak szőlők, növények, akkor nagyon nehéz átcserélni őket, átoltani őket, hiszen akkor is több éves munka során fog az az új ültetvény teremni, és lehet, hogy addigra egy teljesen más fogyasztói trend fog kialakulni. Éppen emiatt a borász szőlészetben, borászatban nagyon nehéz követni a piaci trendeket, éppen emiatt talán azt kellene, hogy a borászok legyenek inkább a trendeknek a formálói, és ők határozzák meg, hogy a fogyasztóik mi az, amit szeressenek. És a minden esetre az lehet látni, hogy a szénsavas borok iránt megnőtt a kereslet, és főleg azok iránt, ami egy pici illattal is rendelkeznek, illetve van egy halvány kis cukortartalmuk is, amit nagyon-nagyon-nagyon szeretnek a fogyasztók, hiszen itatja magát, barátságosabb, könnyen megszerethetőbb borokról van szó. Most is találkoztunk itt szénsavas borokkal,
és kettő olyan volt, ami hozzáadott szénsavval volt elkészítve. Ezek illatos szőlőfajtákból készültek, és meg is jegyeztük a kollégákkal, hogy valószínűleg fogyasztók nagy örömére készültek ezek a borok, és volt egy csodálatosan gyönyörű pezsgőnk is. Hál' Istennek itt ezen a borvidéken is egyre népszerűbb egyrészt a pezsgő fogyasztása és a pezsgő készítés is, és a borászok egyre nagyobb tapasztalattal és egyre nagyobb magabiztossággal nyúlnak hozzá a pezsgő készítéshez, és így az egész országra elmondható, hogy egyre szebb kistermelői pezsgők készülnek, úgyhogy érdemes fogyasztóként figyelni ezekre a történésekre. Az elmondottak azt is jelzik, hogy a hazai borászok és nem csak a Noé-hegyiek is figyelnek az európai trendváltozásaira? Mindenképpen, hiszen hiába ülünk fönt az elefántcsontornyunkban, attól a világ még változik, és nyilván tudomásul kell vennünk, hogy milyen borok adhatóak el. Ugyanakkor szerintem nagyon-nagyon fontos az, hogy főként akkor, hogyha kisebb borászatot üzemeltet valaki, hogy a fogyasztóival egy meghitt kapcsolatot tudjon kialakítani, és egy együttbeszélgetéssel, egy szoros borász és fogyasztó kapcsolattal tudjanak egymás örömét biztosítani. Igazából nyilvánvaló, hogy a borász akkor örül, amikor a fogyasztó jól érzi magát, megvásárolja a bort, és nagyon-nagyon nagy odaadással fogyasztja az ő termékét, míg nyilván a fogyasztó pedig akkor hálás, hogyha minél finomabb és kellemesebb tételt, bort tud fogyasztani a borász pincéjében, és szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy egymásra találjanak. És azt látom, hogy egyre többen vannak olyan fogyasztók, akik tudatosak, és szeretnek ellátogatni a borászokhoz. És arra szeretném mindenképpen buzdítani a fogyasztókat, hogy ezt tegyék meg, hiszen kirándulásnak, élményszerzésnek, családi programnak mindenféleképpen ragyogó, és nyilván egy kis jó kedvet is bele lehet ebbe csempészni a bor által. Hogy melyik borász büszkélkedhet ebben az esztendőben a zászlós bor címmel, és mely nemes nedük lesznek a kísérőborok, azt a Noé-hegyiek hagyományos februárban megrendezésre kerülő borbáljához, a nyilvánosságra a Borrend nagy tanácsa. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.